Hello, hello srácok, szevasztok, csodálatosan szép hétfő délelőttet mindenkinek, üdv Figyfirigy, AFK, Gofri, Levi, Subhunter, Csucsi, Martins, Zoli, Monoceros, Troson, Vivi, Imi, Santoro, hello, hello, nö, ló mindenkinek. Hát nagyon hétfő reggel van, vagy délelőtt, azért azt szeretném most már így előre kijelenteni. Láttam a cseten is, meg így önnöm magamba is, de remélem, hogy jól telt a hétvége, srácok. Ha más nem, kiváló forma, egy futam volt megint, elképesztően izgalmas futballhírek borzolják a kedélyeket, meg akit egyáltalán nem érdekel a sport, hát így az is biztos csinált valamit, ők az időjárás az vállalhatatlan volt, de hát vannak videójátékok, ezt fogjuk bemutatni ma is természetesen. Rendkívül türelmetlen és nyűgös vagyok, ezt most mondom előre, úgyhogy elnézést kérek azoktól, akik nem bírnak ilyenkor elviselni, de szóval itt egy ilyen betegségi hullám kínozza a családot, a legkisebb tagtól elkezdve most már a legidősebbekig, semmi komoly, csak kellemes nátha, ami nehezíti a boldog békeidőket és az alvást, mint olyan, úgyhogy ezért egy kicsit nehezebben fog indulni ez a hét most, mint amúgy szokott, de nincsen semmi komoly baj, meg már kifelé jövünk belőle, csak hát viszontagságos volt azért ez az elmúlt három nap. Jobbulást mindenkinek, aki ezzel szemben koronás, tehát hogy na, tehát az én megfázásom talán nem rendíti meg a világot annyira, de kitartást mindenkinek, srácok. Ma egy új idézőjel játékot fogunk megnézni, ami a múlt héten jelent meg Open Beta-ban, tehát még nincs kész a játék, de ingyenesen elérhető a beta mindenki számára. Ez az Enlisted nevű játék, biztos láttátok, már nagyon sok külföldi streamer tolta, mondjuk azért, mert volt nagy szponzorkampány, sokaknak fizettek, de hogy amúgy kedvelésből is sokan játszottak vele. Magyarok is egyébként Azmo barátot is láttam, hogy próbálgatta. Ez egy, hát most nem akarok hazudni, de azt hiszem második világháborús videójáték, ami inkább akar szerintem szimuláció lenni, semmint Arcade, Call of Duty, puty, és az a különlegessége elvileg, hogy egy egész csapatot irányítasz benne azon túl, hogy te belső nézetben mész egy katonával, még egy egész kisebb osztag jön veled, és hogyha meghalsz, akkor az osztag többi tagjával játszhatsz tovább. Igazából annyira nem néztem utána, kisebb gameplayeket néztem belőle, fánnak nézett ki, ingyenes a játék, úgyhogy gondoltam, miért ne kukkancsunk bele, tudom, hogy sokan vagytok, akik szeretitek az ilyen komolyabb lövöldözős játékokat, nem csak a Fortit, meg a Kodot, meg az ilyen arcade fanolásokat, úgyhogy belenézünk egy másfél-két óra erejéig, hogy mégis mit kínál ez a játék. Kicsit nekem így, hát ilyen clunkynak tűnik, nem tudom mi erre a magyar szó, nem tűnik olyan csiszoltnak a játékmenet, olyan nagyon minőséginek, de ettől függetlenül, hogyha sok új mechanikát hoz, akkor lehet rendkívül szórakoztató. Fortival mi baj van főni? Semmi baj nincs a Fortival, nem ezt mondtam, csak néha túl gyorsan beszélek, és ezért érdemes néha lassítással nézni a dolgot, hogyha esetleg nem érthető, ezzel nincsen semmi baj. Ahogy szintén nincs baj azzal, sőt, hogy pörögnek a nyilvánok, Dávid, Avorti, Killer Johnny, Doma, Kacsa, Spyrás, Bojti, Robi és Harci, nagyon-nagyon szépen köszönöm a feliratkozásokat, hogyha valakit kihagytam, mert az intro alatt szabolt, akkor elnézést kérek, bocsánat. Na, elindítjuk a videójátékot, srácok, elvileg nem kell update-elni, mert azt tegnap megcsináltam, és akkor belevetjük magunkat itt a szimulációs háborúzásokba, vagy mi. Ez beírja Kovács, hogy túl sok toxik játszik vele. Már hogy ezzel, vagy a Fortival? Nem is akarom tudni. Kiderül. Hölgyeim és uraim, az Enlisted órákon belül indul, amint az anti-cheat megengedi. Enlisted.exe. Rúgy. Rúgy. Game kapturáció. Várját, itt még a pénteki gártik fónozáshoz el se tüntettem a dolgokat. Mindjárt megnyílik a Chrome ablakom a reggeli előzményeimmel, azt nem akarja látni senki. Ú, várját, itt be kell írni a passwordot. Hát azt hiszitek, hogy megtudjátok, hogy hány csillag a passwordon, pedig nem tudjátok meg. Max hallomásból. Úgy? Még hangot fogunk állítani, meg grafik. Na, hát íme. Azt nem volt túl sok intro, meg semmi.
Túl sok zene nincs a játékba. Végre egy játék, ami nem ordít. Graphics. Resolution. Abban a pillanatban 4K, aztán rájövünk, hogy mennyire nincs optimalizálva. DLSS van benne. Az mondjuk menő. Legyen egy performance. DLSS. Mehet az Nvidia Reflex boostoltra, hát ha úgy jobban lövök. Ja, nem kell. FPS limit. Hát, én ilyen casual vagyok nagyon, tehát az vissza is lehet csutkázni 60-ra. Nagyon jó vagy. Texture quality high. Milyen részletes global illumination, bazdmeg. Olyan ray tracing van ebben, hogy beszartok. Fölrakjuk maxra, mi aztán majd utána sírok, és majd visszavesszük. Mehet csutkára. Ezt nagyon meg fogjuk bánni, srácok. Jézusom. De vajon milyen lehet a játék gépigénye, hogyha 3090-emmel ez a... az alapbeállítás. Shadow quality, mehet? 4K, mehet? Lesznek bajok. Ja, várjál, nincs vészink, hogyha Nvidia Reflex van. Igen. Jó. Ez megjött a muzsika is a háttérbe. Kamera, FOV, blood, gore, minden. Voice chat, na azt kell gyorsan kikapcsolni. Igen. Oké. Okay. Jó van. Na, ennyit a beállításokról. Egyébként azt írja MemberPick, hogy jól van optimalizálva. Meglátjuk. Tutorial. Hát szerintem tekintve, hogy én is aljól elmondtam, hogy mi a játék, meg amúgy is tiszta vagyok vele, nyomjunk rá erre, hogy tutorial. Igen. Egingard, Wilke, Hannes, Kuhe, Günther, Tichel, ő a csapatunk itt van. Aha. Na. Katona, üdvözlünk a felkészítő táborban, gyakorold a lövéseket, foglald el a stratégiai pontokat. Nézzük az mondom, nézzük az irányítást, de akkor ezek szerint nem nézzük. Oda sétáltam, nagyon jó. Sprintelek. Tök jó. Várja, ugrás. Hő! Nagyon jó. Tök jó ez a training course, amúgy. Rendes felkészítő pálya. Hő! Azaz. Hú, várja, hogy tudok kúszni, kontroll? Aha. Egy automatikusan aládukkol a karakterünk? Mennyire akadunk? Semennyire? Bazeg, nem akad a játék, srácok. Van ilyen? Várjatok, van még följebb grafika? Hát akkor izzasszuk meg a számítógépet. Igen. Az anizotrópiát még lehet. Texture filtering. To the max. Jó, mondjuk hozzáteszem, hogy most úgy nem akadunk, srácok, hogy egyedül vagyunk a tréning táborban. Tehát, hogy majd jön a match online. Ja igen, ezt nem mondtam el, ez egy online multiplayer játék. Hogyha eddig nem, tehát, hogy itt más emberek ellen fogunk verekedni. Ez viszonylag fontos. Várjátok, az Y a fekvés. Amúgy így már akad egy kicsit. Jó, lehet, hogy ezt visszaveszem. Ne kísértsük a sorsot, jó? Tehát addig örüljünk, amíg működik a videójáték kényelmesen. Na, ott vannak a tetyáim. Kipróbáljuk, hogy... Nem, nyugi. Igen, egyébként a Battlefieldre jobban akar hajazni a játék, mint egy kódra, hogyha valakinek így ez a... Na, azért a fegyvernek van hangereje, nyugodjunk. Aha. Hát ezt el se látok odáig. Milyen jó hangja van a fegyvernek, baszki. Gránát. És ezzel hogy célzok? A gránátdobás azért az így minden videójátékban így... magától nehéz. Na most várjál, meg kifogytam a gránátból. Haló? Aha, most már van. De hát nem is oda céloztam, te... Édes fasz. Kezdődik.
Ott, na, most végre jó helyre dobtam, köszönöm. Good job. Now you choose a tank squad. Ú, mehet a tankozás. Ez az. Kellemes hangja van. Kicsit ladás, de jó. Szétesik, basz meg. Na igen. Leave the tank. Eddig voltunk a tankba, köszönöm. Micsoda masina. Hanem ez a játék, ez lehet, hogy jó lesz amúgy, akik így szeretik ezeket a frankó háborús játékokat. Aha, tehát elromlott a tank. Na várjál. Ilyenkor úgy szeretném látni, hogy milyen csavarokat húznak meg, amitől jobb lesz a tank, de ezt sose tudjuk meg. Beszakadt a padlólemez. Jövök már. Várj, a kerti széket ne trafáljuk el. Azaz. Füleket befogni, lövök! Hát esküszöm azt, hogy leszakadt a lánc, hangosabb volt, mint a lövés. Győzelem! Ennyi volt a tréning. Hát jó, tulajdonképpen mit vársz egy háborús játékba? Jobb klikkel célzol, bal klikkel lősz, szóval... menjem. Mondjuk így reméltem, hogy megtanítja ezt a... ezt a csapatmechanikát, mert hogy ugye... tehát, hogy itt így egy csapattal leszünk, de... nem baj. Soldiers, campaign, igen, itt... upgrade... ezt most csak azért mutatom, hogy tudjatok róla, hogy van itt ilyen upgrade, meg minden. Meg nyilván, mivel ingyenes a játék, valószínűleg tele van mikrotranszakcióval, tehát itt jobb fölül látjátok, hogy annyiféle fizetőeszköz van, mint a kínai piacon, tehát mikrohullámú sütőtől elkezdve a gyémánton át bármit elfogadnak. Meglátjuk. Üdv, üdv! Mindenkinek, aki időközben beesett. T. Dávid, Kacsa, köszi a giftet, Dávid a kettőt, Kakapó, Kacsa, köszönöm, köszönöm szépen mindenkinek, srácok, a támogatást. Game mode. Practice. Squad. Jó. Server Eastern Europe. Olyan kelet-európai vagyok, basznek, hogy csak na, igen. Hát. Join any team. Tehát ezt így a barátaimmal kéne játszani? Aha. Hát most már be fogok kerülni ilyen izé kirgiz e-sport játékosok közé, akik el fognak küldeni az anya. Hát lehet, hogy a voice chatet vissza kéne kapcsolni. Nem tudom, hogy csak gondoltam rá, vagy mondtam-e, de van a játék konzolra, de csak az új generációra, azt hiszem. Tehát Series X-re, meg PS5-re van a játék. De a chat segít. Na, itt van. Várj, visszakapcsolom a voice chatet. Voice chat. Majd rám ordítanak. Oké. Okay. Na. Ott a, na, itt vannak a kis barátaim. Az X-el mondom nekik, hogy védjék ezt a pontot. De mi a többi command? Jajjaj! Jönnek a repülők! Na jó. Húha! Jönnek a tetyáim? Troll jump. Azt keresem, hogy hogyan tudom utasítani a katonáimat, de... de nem igazán látom. Jó, minden. Hallom a csangos, hallom én is a csangos!
Honnan tudom, hogy ellövök-e valaki? Át az úton, fetyák! Push! Az hogy nem kapta? Tót valaki. Na, lehalkítottam, nyugi. De azért jó volt hallgatni ezt a királyháborúzást. Kapta! Végre lelőttem valakit. Köszi, nem kell tapsolni. Gondolom az egy bot volt. Honnan lőnek? Ellőttem, nem? Hopp, hopp, ott kuki van! Azt ellőttem, ez az. Ott egy tank, az gond. Az viszonylag baj. Azt rá tudom küldeni a tetyáimat? Van valami tank? Elhárítom. Igen, az ott baj. Na jó. Mi az objektíva? Tehát gondolom ilyen kontrollpontokat kéne elfoglalni, de hogy nem annyira látom, hogy mi van. Ez ott barát? Ez ott barát. Még mindig rohadt hangos egyébként. Na talán így. Azt, hogy a csapattársaimat hogy tudom utasítani, azt még mindig nem tudom. Mindenesetre pusholunk előre, ez egy jó dolog. Ouch. Várja, van medkitem! Ne tolass rám, hülye vagy! Most meg túl hal, most meg elment minden hang a játékba. Nyugi, felszedem magam. Dugd ki a fejed! Dugd ki a fejed, tekem! Rásolok. Kárral kell rásolni. Na, ezért ne fussatok át a háborúba az úton. Kicsit kaotikus. Na, XL pingelet, hogy merre menjenek a csapattársak. Köszönöm szépen, Svatopluk. Altat nyomva tudott a... Alt. Á, köszönöm. Formáció. Close. Aha. Follow me. Aha, köszönöm szépen. Na most egy másik tetyával vagyok, látjátok? Most a sniper, az velem van? Nem, az így... Ezt megtudtuk. Még van két emberem, és ha meghal minden emberem, akkor game over. Megint ott a tank, bazzeg! Feküdjél le! Ugyan az ott nem jó, hogy az a tank az így mögén került. Nyugalom. És akkor gondolom, a zöld ember van velem. Tehát most már csak ketten vagyunk a csapatommal. Ugye az egy bot, hogyha valakinek nem lenne egyértelmű. Csak nem látom, tehát az ott vizuálba azt a pontot kéne elfoglaljam, ami ott van 97 méterre? Gondolom, az az egyetlen bejelölt pont. Tehát most mi vagyunk a támadók. Ott fönt látjátok középen. Kis barátom, jön velem, jön velem. De várj, az így... Az most velem van? Az vele, azt hittem ellenséges tank. Szerintem flank... Basszak, kilőttek a házból. Igen. Ja, a vépingelés az megvolt. Na most újra van csapatom. Gondolom alapból követnek, de azért mondom nekik, hogy follow me. Aha, az a tank, az ott mindent is szétüt. Ott vannak az enemy. Ellövök odáig? Ne kéne egy csipázó ide. Na jó, megkockáztatjuk. Ezeket nem lehet használni? Nem. Igen, azt el kéne húzni innen, mielőtt az a tank az agyon robbant.
nem az vele, az nincs velem az a tank. Nem? Srácok, az ott gond. Kerüljünk jobbról. Nem tudom, mennyire merje kimenni a map szélére, de most így fullos a team, hát a csapattársim csak lelövik, ha jön valaki. Nyugi srácok, 200-ikus flank manőver. Ott vannak. Kapta! Az is kap! Tudok lőni, haló? Be kéne venni azt a házat. Gyerünk srácok, push! Only push. Most már vannak ott bent csapattársa. Ez az. Hello! Remélem nem velem volt. Na. Hol vannak a tetyáim? Gyertek ki! Defendáljatok! Ajaj. Jesus Christ. Aha. Kapta. Hát valakit megsebeztem, aki ott bújt. Kapta! Hol vannak a csapattárs egy port? Ide gyertek már! Follow me! Bejelöltem, hogy itt ezt védjék, de... Ez az. Azt hogy nem lőttem el? Ott volt egy kuki. Foki. Azaz. Hol a következő kontrollpont? Ott. Aha. Vannak ilyen statjaim? 9-5. Már teljesen jó vagyok. Csak a kill, ugye, ezekben a játékokban azt számít. Zoárt, köszönöm szépen a cheer-t. Megint nagyon hangosak vagyunk. De nem baj, mondjuk az, hogy ordít, az megadja a feelinget. Szerintem mehetünk, úgy néz ki, hogy mehet a dolog. Nem ezt akartam megnyomni, hanem alt egy. Házról házra járunk. Nem tudtam, hogy mi van. Nyugi, gyógyítom magam mindjárt, órák kérdése. Hogy lefeküdtek a csapattársaim is. Na, ide be kéne jönni, srácok. Ezt a házat itt meg kéne tartani. Teljesen jók vagyunk, ezt ki lehet nyitni? Aha. Ezt a szobát, ez a mi szobánk innentől, srácok. Aha, azt a várat is el kéne... Ott figyelj, figyelj. Aha, azt majdnem. Kapta. Az is kapta. Az is kapta. Az nem kapta. Mindjárt visszalőnek. Sasszem kapitány. Potétó. Igen, itt közelebb is vannak. Elkaptuk a pontot, igen. Az ott velem van. Menni kéne. Nyisd ki az ablakot! Ez nem túl... Aha! Igen, hát ez... Nem volt egy okos döntés itt az ablakon távozni. Gyerünk, push! Gyertek a pajtába! Gyertek a pajtába! Ez az, itt van egy team. Teljesen jó ez a tank, ez így. Nem baj, teljesen jól haladunk.
FPS milyen, srácok? Nem akadunk? Szépen csillog minden. Oda néz, milyen kukizó van itt. Nem sokat segít. De ott már bejutnak lassan a többiek. Nem látok semmit. Na végre valaki. Ezt a tankot igencsak el kéne intézni. Nincs valami Panzerkampf harci eszköz eltávolító készülékünk? Egy késem van, az sokra nem jó. Lőjétek, azaz. De ha beállsz elém, hülye gyerek, pusolni kell. Az ellenség? Az egy ellenség konkrétan. Hello, szia! Az hülye, bacs. Az mit keresett itt? Ott várja, ott, ajaj, észrevettek! Vakon lelőttem, csak mondom. Hogy élte túl? Most már sehogy. Gyerünk, ez a kobra hadművelet, itt a vízbe, gyerünk. Abszolút tartjuk a jobb szárnyat. Jönnek a barátaim? Vagy hányan vagyunk? Nem sokan. Ilyenkor meg olyan halk minden. Hogyha nem robban, mondjuk nyilván, tehát értem, realisztik meg minden, de... Az ott eldőlt, mint egy zsák. Gyerünk, tartsátok! Óvatosan, kuki! Az velünk van? Nem. Óvatosan, óvatosan! Áááá, keresztbe! Aha, ez itt veszélyes egy csöppet. Úgy lefekszünk, senki nem vesz észre. Az potétó. Az is. Azt nem tudom, mi történik. Na végre. Fogalmuk sincs. Na, ott pusoltak lent valahol. Húg ki a fejed még egyszer. Az a jó ebben a játékban, hogy sok bot van. Ugye, akik az ellenfeleknek csapattársaik, így könnyű killeket szerezni az olyan bénáknak, mint én. Mondom ezt, miután totálisan mellé lőttem. Double kill? Hol van a pont, amit el... Ja, oda, hogy be kell menni ebbe a házba effektíve. Csak ott bal fölül látom, hogy még vagyunk 600-an. Ott azt öljük már meg, köszi. Az a tank az ellenség? Most már nagyon a fejem fölött lődöznek. Nem látok ott semmit, csak vakon lövöm az ajtót. Szerintem jobbra flankelni kéne amúgy. Ja, hogy egyedül vagyok. És én vagyok az utolsó mohikám. Olyat flankelek, észre nem vesz észre senki, figyelj. Már úgyis egyedül vagyok a squadba. Ott a tanknak fogalma sincs. Ez a meta. Ez a meta. Flank guard. Így van. Csak így becéznek. Biztos van hátsó bejárata annak a templomnak, vagy mi az Isten ez. Már az is lehet, hogy nincs. De ez majd mindjárt kiderül. Ott vannak, de fogalmuk sincs. Ja nem, azok már tetják. Azzal, hogy mire megflankeltem, bejutottunk. Na de figyeljetek, ez a 200-ig. Mász föl, ez az. Én vagyok a párduc. Aha, hát. És mely, azaz, másszál. Gyerünk. Elfogyott a fele erősítésünk, de mindjárt győztük. Ah.
kapta. Itt vagyok, te hülye. Nem kellett volna felhívni a pár ducnak magára a figyelmet. Gyorsan. Gyerünk, pár duc. Mondom, itt mindjárt úgy az egész squadot oldalba kapom. Nem tudom, hova megyek, de... De jó lesz. Várjál, ott rés van a pajzson. Nagyon szép a map egyébként. Jó ki van dolgozva. Ott kéne be... Aha. Semmi gond, srácok. A párduc felderítő missziója csúfos véget ért. Ja, valamelyik karakterem volt tankelhárítóm, csak... Na most hova kerültem? Van kukettám. Lehet, hogy ott balról kéne bemenni. Aha, ott arra nem megyünk, az fix. A párduc akció az teljesen jó volt, csak mondjuk ezzel a fegyverrel talán nem így kéne. Aha, az ott probléma. Nézzétek, micsoda tank. Az a baj, hogy itt lenyűg ez a háború. Na gyere, bazd meg. Itt vagyok, Kuki! Bassza meg. Ja, két pálya van azt hiszem a bétában, megnézzük a másikat is. Csak itt... Elképesztő tankháború van. Ez a mi tankunk, amelyik győzött? Igen. Akkor faszán rám tolatott a másik. Baszeg, azt a rohadt dragakú pöcsömöccse ott fönn a toronyban már másodszor lő ki. Azt írja közben Jumanji is, hogy a líder, tehát a vezető karaktereknél vannak ilyen extra gránátok. Aha. Tehát most például a líderem meghalt, nálad csak kés, meg ilyen sima kár van. És akkor gondolom, hogy fel tudom szerelni az összes katonámat ilyen baszóbb cuccokkal, és akkor mindenkinél lesz minden. Na jó, pusoljunk. Mindjárt győzünk egyébként. Öpp! Hello! Davai! Tsunami! Aha, nyugi! Fogalma sincs. Sétálj bele a köpésembe, csak ne akkor, amikor töltök. Azaz, gyere, azaz, kúszszál, fiam! Kúszszál! Na, itt ingyen belesétálnak a... keresztűzbe, de kifele nézzetek, hát onnan jönnek, az Isten áldjon meg benneteket. Ajaj, az egy tank, az veszélyes, az fájdalmas állítólag. Belemegy a szemedbe. Győztünk? Győztünk. Na, szintet léptem. Itt vannak a hősök. Miért nem élettem a hő? Hol vagyok? Nessai oficiál. 34 kill, 7 assist, 4 halál? Az hogy? Hogy halálnak az számít, ha az összes ember meghal a squadomba? Tök jó. És akkor itt fejlődtek a kis tetyáim. Igen, new campaign level has been reached. Aha, tehát itt a battle passom az tovább fejlődött. Tök jó. Unlock. Ha, és akkor szereztünk egy új kasztot, az Assaultert. Aha, és akkor na várjál. Itt ilyen regimentjeim vannak? Itt van tank divízió, Recon Battalion. Aha.
Na várjál, és akkor itt ezt ki kell választanom, mielőtt bemegyek a harcba? Get reward. Ott kérem a rewardjaimat. Silver order for troops. Várjál, tehát lehet ilyen requesteket is adni a csapat. Go to logistics. Bazd meg! Na várjál, jó, ez ilyen pézes, azt hagyjál békén. Add ide a rewardjaimat. Silver order for weaponry. Aha. Aha. Igen. Ott még volt valami reward. Na majd ezt mindjárt megnézzük. Igen, ahogy néztem, két külön csapatom van. Ugye Allies meg Axis külön van. Mhm. Na, upgrade-ek. Jézusom. Na de várja, itt szereztem pontokat. Squad upgrade. De hát az kell ilyen pész, hogy unlockoljam. Aha. Olyan pénzem az nincsen. Vagy van. Increase the maximum amount of engineers, maximum amount of... Ja, de volt olyan pénzem. Mondjuk ezt nem lát. Ja, itt van fönt a squad pontom. Aha. Igen. Most a reserve-öt növeltem. Increase the maximum amount of... Nem látjátok, de ott van, esküszöm. Egyre több katonám lehet. Ja, és akkor még itt is lehet itt upgrade-elgetni. Új soldiereket. Fegyvereket. Atya úristen. Jó, hát megvan a játéknak a háttere. Most kértem egy kárt, de hogy miért, azt nem tudom. És akkor itt nyílnak meg az új fegyverek. Aha. Mondám, hogy mindent értek, de kicsit hazudnék. Sniper. Kaptam egy katonát. Aha. Mert ott jobb fölül látni, hogy milyen kártyáim vannak, hogy itt tudok ebből tudok vásárolgatni. Közben 80 felkiáltó jellel szóltak, hogy tudok hajolgatni. Köszönöm szépen. Rendelek még egy snipert, meg adj egy tankert. Még van egy pénzem, egy assaultert is kérek. Akadémia. Akadémia is a place where you send soldier for additional training. Aha. Tehát ez gondolom ilyen offline progresszió, hogy el tudom küldeni a katonáimat még tréningezni, hogy fejlődjenek. Nagyon menő. Na és akkor várj, itt kiválasztom az osztagomat. És akkor még a katonáknál egyesével vannak perkek is. Jézusom. Gyorsabban másszon. Hát ebbe a játékba aztán van meta, bazzeg. Ennyi mindent lehet benne csinálni. System, köszi a 48 hónapot közben neked. Heinzra a kettőt. Köszi, köszi, srácok. Itt is fejlődtek. És akkor várja, Managing Soldiers. És akkor itt tudok berakni új soldiereket. Csak ők nem ebbe valók. Not suitable for the squad. De Konstantin Vassman miért nem illik ebbe a csapatba? Ő valamelyik másik csapatba illik. Christian Stirch a tanker csapatba, igen. Azt mondja, nem tudom eldönteni, mely, ja, ott írja, hogy milyen kasztokat lehet berakni a csapatba. Aha. Attól függően, hogy melyik csapatta. Na most ilyen tankertetyákkal akarok menni. És akkor tudok majd új tankot is venni? Aha, csak a szinthez van kötve. Jó, én akarok egyet tankozni. És akkor kiválasztom, hogy igen, kampány, nem, soldiers. Ők vannak kiválasztva. És ha átváltok a másik kampányra, Normandiára, Allies, az nem kérdés. Ja, itt teljesen külön van.
Uh-huh. Mindegy, akkor nézzük meg a másik pályát. Ők az érdekes, hogy a két térkép az így teljesen külön progresszióval. Elnézést. De végül is érthető. Infantry Regiment. Itt van Sniper. Asszol, menjünk a Sniper, menjünk, nézzük meg. Érdekes, tényleg, szóval én szeretem, amikor így van egy háttérrendszere ezeknek a háborús játékoknak, hogy azon kívül, hogy mész és lősz, és pif-pif-puf-puf, milyen jó, így lehet fejleszteni a katonákat, a tankokat, meg mindent. Durva. Igen, és akkor itt tudok squadot választani. Itt ővelük megyek. Ők csak hárman vannak, de van sniper. Jó. Na, most már profi vagyok, nyugalom. Follow me. Na, kell egy magaslati pont apunak. Ez az. Ezt itt defendáljátok a seggem. És akkor már nézem is, hol az enemy. Most én védek vajon? Most valószínűleg mi védünk, vagy nem? Most ez úgy néz ki, mintha védenénk. Vagy lehet, hogy teljesen más. Ha itt simán csak ilyen kontrollpontok vannak. Az hogy ne... Haló? Itt jó ez a scope ilyen közelre. Nem látok sokat, köszi. Hopp, észrevett. Nyugi, fekszik. Srácok. Igen, így nem vagytok nagyon hasznomra. Nincs pisztolyom, nincs hát. Az a baj, hogy itt invázolnak. Kőkeményen invázolnak. Srácok, ne álljatok elém, jó? Menjetek oda le. De ezek nem az én katonáim. Hí, az mi volt? Ez így nem lesz jó. Igen. Csapattársaim tetszik, hogy így menekülnek. Vagy mind a kettő squad méten meghalt egyébként. Azt ott bal alul látom a térkép fölött. Ha mennyire rombolhatók az épületek, nem tudom, srácok. Nem úgy néz ki szerintem, hogy nagyon rombolhatók lennének. Ja, itt meccs közben is válthatok a squadok között. Ez csak most esett le, bocsánat. Tehát ez a squadom, ez így kész, kihalt, vége, rip. És akkor jön a másik squadom. És akkor addig vagyok életben, míg az összes squadom él. És akkor utána mi van? Ripperóni? Vagy csak cooldown van a squadokon? Ezek ilyen költői kérdések, de egymásnak a chaten, hogyha tudjátok, nyugodtan válaszoljátok meg, mert az hasznos. Amúgy tényleg nagyon jól néz ki a játék. Aha, cooldown van, azt írjátok. Na, azt a B pontot vissza kéne foglalni, drága brácsáim. Jó, innen hátulról már csak nem jönnek. Gyerünk a frontvonalra! Nyugi, a flankelő párduc manőver továbbra is működik. Rákerülünk az egész osztagra. Ott jönnek az embereim most. Hogy? Hát kapta! A váltsát Konrádra gyorsan. Nem jött össze a stratégiai flankelés. Mindenki jöjjön utánam. Aha, az ott egy tank. Az némileg probléma. Az meg ott egy enemy. Volt. Az ott gond. Nem vagyok itt. Flankelő manőver nem jött be, tehát egész csapatom halt a tankát, igen. Na, hát ez stratégiai rossz döntés volt. Semmi baj, és akkor most jöhetek újra a sniper squadommal. Csak jó, kezdem érteni, hogy mit csinálok. Szépen lassan. Na, kelleni fog egy spot, ahol én itt kihasználhatom ezt a nagy kukettát. Ad ide, ad ide. Nagyon jó! Gyertek, többiek!
barátaim szálljanak be. Ez az Jürgen Ritter beszállt. És át tudok ülni, haha. Kocsiból tudok snipe. És akkor... Várjál, megyünk. Na, nyugi, új meta. Elütjük az ellenséget. Megkerüljük őket. Nézzek, itt egy tank. Azt hiszed, hogy fél. De be tudok szállni ebbe a tankba? Nem úgy néz ki, ez gond. Nyugi, B-terv. De várja, van explosz. Hát, ha nem tudok beszállni, felrobbantom. Ötös. Aha, vigyázz, lelépni fiúk, lelépni, robban. Hát nagyot robbant. Erre valamelyik nem szállt be. Hát szállj már be. De hát jön egy ta... Aha, az gond. Nyugi. Azért itt a tökéletes tervemet állandóan tönkre teszik. Pedig szerintem az elképzelés jó volt. Na jó, én itt a Sniper Squadról. Semmi baj, előttünk a cél. Mindenki jön utánam, abból sose volt gond, ezután se lesz. Lehet, hogy nem az úton kéne menni. Híres utolsó mondatok. De nem látok be az ablakon. Jó, menjünk a másik squaddal is. Jó, elképesztő módon veszítünk, az a lényeg. Az első meccsen megvolt a kezdők szerencséje, most így még embert nem öltem gyakorlatilag. Már lőnek, de honnan lőnek? Mindenhonnan is lőnek. Ez egy közelharci rifle, ami nálam van. Nem baj, most nagyon jó fedezékből fedezékbe. Aha, ott az egy tank, az fáj állítólag.